Egy portréfilmet rendeznek Zoltán Marosnak, egy animációs rendezőnek, aki szintén létrehozta Dr. Bubó T., és egy dokumentumfilmet egy erdélyi testvérről, a Szolgaban nevelkedett, az NFI Nemzeti Filmintézet, az NFI T. fogja dönteni. Televíziós választott bírósági bizottság. A Zoltán Maros a magyar animáció legendás címeivel rendelkezik, mint például a Pityke őrmester, a Mézga család, a La Fontaine vagy a Dr. Bubó, de a Párizsban, majd a Disney-ben. Az év 72 évének kreatív munkáját az András Ballai által készített, a Magyar Animáció Kizárása című portré dokumentumfilm mutatja be, amelyet a filmintézet támogatja 19 millió dollárral. A másik támogatott film, a Szolga, a Fülöp, Szigetekről, Léventiben és Csabáról született, akik gyermekkorként kezdték meg életüket Erdélyben, ahol a szolgaság intézménye továbbra is széles körben elterjedt. A filmet Attila Moharos rendezi, a Nemzeti Filmintézet támogatásával, 25 millió HUF támogatásával.